A Vecsési Művészek csoportjának kiállítását a szokott helyen a Vértesi Nándor utcai kiállítóteremben pénteken tartották. A megnyitó rendezvényen vecsési előadók, vecsési írók, költők műveiből tartottak felolvasást. Szénási Sándor, a mi város. Koronás kútál a város főterén, ahol egykor hétmedencébe húlt a víz. Szent István lábainál a felszökő emlékek fénye nekem a legszebb íz. Mint elhagyott padokra visszatérnek nyári estéken vidám fiatalok, a cseverésző ivókút hangjára lelkem ifjúsága újra felvan. Engem boldoggá tesz, hogy itt születtem, itt találtam gyermekként nagy csodákra. Ide köt az ősök minden emléke, s a káposztás földek hajnali ál. Nincsenek. És nem is voltak mifelénk csodálatos folyók, hatalmas hegyek. Csak a kanál is volt halászni, és egy ürge domb, hol szánkozni lehet. De emlékszem még, iskolával jövett bennünket, gyermekeket, elvarázsolt Gammel bácsi, a festő, mikor az út porába botjával csodákat rajzolt. Itt mindig többre vágytak az emberek, bár sokat dolgoztak, szerényen éltek, tűrtek, áldoztak, akarták a szépet, strandunk volt, mozink és színházi élet. Most szánt az idő, forgatja a földet. Értékek vesznek el, s újjak születnek, sáros utcáink lassan mind eltűnnek, sokasodnak a csillogó üzlet. Velünk együtt megszülettél, kisváros, bár sorsunk az elmúlás, te gazdagodsz életünk által. És a Koronás kút vizében szaporodnak a dallok.